Sziasztok! A mai videóban Grove Gardenezni fogunk. Az eventöt megpróbáljuk megcsinálni. Nyitni fogunk egy kis Sprout Seed Packet, és igazából ennyit terveztem ide. Nagyon más nem is, de talán még hogyha később kinyitom a tojásokat, akkor azt a végére bevágom. De addig biztos nem fog elmenni az a videó, mert az egy kicsi ideig eltartana. Itt lesz velem Connie Banan, aki épp cipeli magával, ez nem tudom mi, de ezt cipeli magával. The green beans have crashed. És már várunk egy ideje, és az eventnek is be kellett volna jönnie, de még nem jött be. Több ideig néz, mint ameddig nem. Mi? Hogy látta, hogy mozgok? Na jó, persze. Mikor félig van elfordítva a feje, akkor is érzékeli a mozogsz. Ez így nem túl fair. Hol most sokkal hamarabb megfordult. Most majdnem elkapott szerintem. Jó, megvan. Hú, addig azt a sok grandmaster. 7 darab. Grandmaster. Most lesz meg szerintem. Ez az. Yeah, boy. Everyone I showed like. Ajaj. Summon Cavalry. Cavalry. Itt másfél a skin az egész világnak. Meg itt mennek random állatok, mint izéba. Na jó. Itt van szem, és azt mondja, ugyanúgy, mint a Killer Brain Roadban jönnek itt az állatok. Kaptam egy oroszlánt, ide jöttek hozzám. És itt sétálgatnak a Brain Roadot. Na jó. Itt van az Raccoon bombardiló krokodil. Na jó. Ez nagyon vicces lett. És itt jön Jumbo. No, most for izé szítőrtől.
Ezt mondtam neked. Meg itt a bombardiló krokodiló rakumba. Nagyon menő. Még fura lenne egy ilyen mechanikával a Grove Garden. És most brainrotosak tudnak lenni izék, és addig van egy brainrotos tornadilósomon. Nekem a hornadilósom. Ez nagyon jó. Hát ezt nem hiszem el. Ez nagyon jó. Jaj, szerintem most gyanda, mert véget lett. Cammy Sunny Strike of again. Muhahaha. One magnified best meg goodly sprinkler. Jó. Jó. Must blink. Ő egymás lézerét próbálják legyengíteni a sajátukkal. Hát eddig genderálni a részről, ahogy nézem. Bár kigondoltam volna, hogy a Grúzbernél be is tud nyerni. Itt mondta Scammy, hogy out. Nézzől, nem tudom. Nice work, Jandul. Thanks, brother. Mi, hogy ő hallja, te súlyos? Van Romanescu. Itt írja, hogy Scammy csinálni Destroyed Grove Garden. Mi történik? Most Steel Brainrodban ugyanez lehet, csak fordítva. Segítenek a bobemberek. A bobemberek segítenek gendelnek. Ez nagyon epikus lett. Most, ha jól látom, akkor Gendel nagyobb, de... Érdekes. Ez headshot. Kerül. Peach Wasp. Érni majd. Mi az sugárrepölt, akkor valamelyik random fruitodra vezetesz. Green bean. Every 20
Most máshogy táncol. Nagyon menőre sikerült szerintem. Jó. Az az ember volt a legjobb, akinek az volt, hogy Team Jandel ilyen borsó skinje volt és Steelben írotozott. It's time to play a game. Ó, te. Már megint ilyen. Nem baj. Nyugodtan. Mi volt odaírva a Grandmaster felé? Lehet csak az, hogy nem húzok el fordulva. Ez már 2 Grandmaster. De most milyen hamar megmozdult már, hát? Néha egy csomó idejét ad. Hogy menj néha meg 2 másodpercet. Az mi? Hát az a fény. Effekt, hogy mi? Ja tényleg, mit le lehet rakni. Nincs itt a Grandmaster Sprinkler. Fú, Istenem. De persze. Jó, az mondjuk bunkófej. Na szóval, megvártam, hogy az tojásoknak az ideje letelik, meg a dobozoknak. Bár a bagegeket végül nem fogom beletenni, mert az csak holnap lenne kész, és akkor még nem tudnám ma kitenni a videót. Szóval akkor nézzük a réregget. Egy kis őzet kaptunk belőle. Akkor nézzük a paradizegget. Ostrich, hát nem rossz, de ilyen már van. És ebből nem kell több. Ja, hát. Akkor viszont szólunk valami díjnak, mert azokkal vagyok tele. Mondjuk egy ilyen picike rakó. Meg is van, meg végre elállt az eső. Nézzük akkor a Sprout Egg. Jackalope-ot kaptunk. Hát az azt hiszem nem túl ritka. Mindegy is, akkor nyissuk a Sprout Seed Pack-eket. Egy mitikát kaptam. Ezt tetszik. Még egy mitikál, eddig szerencsésnek mondhatom magam. Hát ez már kevésbé tűnik jónak. De indulunk valami jót.
Jó, még egy mitikál. Nézzük a Boom Blossom fapából. Hát az nem jött be. Mondjuk ez úgy néz ki, mint a Boom Blossom fa valamennyire, de az nem jött be. Nézzünk még egy Boom Blossom fapából hátra. Hát az még nem jött be. Na mindegy, következő. Gyerünk srácok, meg lesz. Ez az! Tudtam, hogy egyszer be fog jönni. Ó, így el tudjuk skippelni. Akkor elskippelem, ha nem hurasztatok, mert elég sokáig tartom egyesével kipörgetni mindegyiket. Ó, ez jó sikerült. Nézzük, gyerünk. Gyűlnek a mitikálok. Gyűlnek. Hát, a Bumbosszon is jön. Mangószín, ilyenen már van egyet, mint az nem. Még egy ilyen, nem baj, hogy gyűjjenek. Ez az. Én ilyen pusztáldompontokat szeretnék kérni. Az utolsó 3-at rendesen pörgetjük ki. Meg lesz. Akkor az utolsónak valami úgy szélet lesz. Gyerünk! Hát az nem sikerült. Na mindegy, akkor igazából ez a videó ennyi is volna. Befejeztünk mindent, a nyitogatásokat. Az eventöt megcsináltuk. De viszont, ha láttátok ezt a videót, akkor írjátok meg kommentben, hogy ti inkább a Grove Garden-esen voltatok, vagy pedig a Steel Brain rotoson. Sziasztok!